Javában zajlanak az OB1-es vízilabda bajnokság tavaszi mérkőzései. Képünkön az Eger elleni idénynyitó mérkőzést látjuk, melyen jó játékkal biztosan győzött a csapat. Azóta már 4 fordulón jutottunk túl, és sikerült begyűjteni mind a 8 pontot. Ismerve a csapat célkitűzését, az első 4 közé kerülést, ezt így is kalkuláltuk. Az idei bajnokság versenykiírása szerint a bajnokság után az első 4 csapat körmérkőzést vív a bajnoki címért. Egyik döntőfontosságú mérkőzés éppen április 23-án Szolnokon, az egyik nagy vetélytárs otthonában lesz. Mire ezek a két sorok nézőink elé kerülnek, már tudni fogják a mérkőzés végeredményét. A tabellára nézve úgy tűnik, a Vasas nem lehet megállítani, viszont a többi 3 helyért egyenlő eséllyel küzd a Szentes, a Dózsa, a Fradi és a Szolnok. Reményeinket csökkenti, hogy minden riválisunkkal idegenben játszunk. Ennek ellenére bízunk abban, hogy ifjú Kádár József legénysége ott lesz a végelszámolásnál, és a június 3-tól 18-ig tartó rájátszásban a vízmű csapata is érdekelt lesz.